Lássunk már. Hát itt van fent valahol. A bubi volt egy. Ez Van jó bubi. Jó, azt nézd. Hát ez 50 feleken bőven biztos vagyok benne. Derekat kezd. Igen. Nem csak az én derekam fáj, már tiéd is. Azt az anyját! Hát ez Úristen. 70-80. Mennyi? Mi? Ez ilyen 80 körül. Oda néz. Atya úristen. Atya úristen, mekkora dög. Tisza. Hát a brutális hal. Hát ez... Atya Ez úristen. mennyi? 90. Lehet, hogy nagyobb. Hát ez nem 2 méter. Jú. Fáj meg a hátad. Fáj, vagy nem? He, Várjál, kezdjünk. de szépen át. Gyere. Mit segítsek? Semmi. Nagyon szépen akadt. Jól akadt. Nagyon szépen. Gyönyörű. Ez gyönyörű. Jó, ez a horog onnan nem jön ki. Az nem jön ki. De el van már fáradva? Úgy. Már én is. Hát elhiszem, de szerintem már lassan. Én nem érem át az állat. Erős nagyon. Hagy fusson még vagy 2 kört. Vagy én megtartom a botot, te meg 2 kézzel. Hát ez 2 kezes lesz. Várjál. Na jó lesz ez. Mindig bele egy botot. Csak a horogra is figyelj. Igen. Nem kell kapkodni, csak nyugodtan. Kard. Mire hozzá? Oldalán. Atya úristen. Dig! Úristen. 42-50. Atya világ. Gratulálok, Petike. Fogja lesz botodat. Menjünk, nézzünk valami jó helyet, azt valahol visszaengedjük. Big Mama! Big Mama! Gyönyörű. Menjünk. Gyönyörű, jó szág. Jó, ne állítsd meg, menjünk, kivisszük.